hirdetni. Szeretném leszögezni, hogy itt nincs olyan, hogy vesztes, mert itt mindenki nyertes, aki elindult. Először is szeretném Sári Kristófot szólítani, és tapsot neki természetesen. Bravo! Jó, következőnek szeretném szólítani Kújbus Odettet. Szintén szeretném szólítani Szőke Fülöpöt. Fülöp, merre vagy? Gratulálok! Következő versenyzőnk Kújbus Edvárd. Következő Gók Tamás. És most következnek a dobogósaink, mert ugyanis már az első háromnál tartunk. Harmadik helyen végzett, 68 másodperc, bocsánat, igen, 58 másodperces átlageredménnyel, Viszmek Krisztián. Második helyen végzett, 55 másodperces átlageredménnyel, Németh István. Gratulálok! És az első helyen végzett, tehát a verseny győztese, 47,5 másodperces átlageredménnyel Barla Richárd. És akkor én most még egy rövid profi bemutatóval szeretném elkápráztatni a nézőket, remélem sikerül. Egyformák, amiket kaptak? Nem tudom.